Szép jó napot mindenkinek, sziasztok! Mai napon a méhészetben az oxálsavas varroa atka elleni kezelést szeretném megmutatni. Mi hogy csináljuk, bár sok mód nincs rá, hogy hogyan csináld. Ehhez tartozik vagyis veszel egy készüléket, én közelebb hozom. Ez a ProVap márkanévre hallgat. Ez egy akkumulátoros készülék, mivel van pár aksis Parkside remekmű itthon, kérhettem ezzel a foglalattal is, úgyhogy win-win. Ezzel egy aksival le tudom kezelni a 10 plusz méh családot, akik sajnos most nem 10 plusz, hanem azt hiszem kerek 10, mert sajnos ebben a hobbiban is vannak sikerek, de vannak veszteségek is. Úgyhogy sajnos bezártunk 2 családot, 3, nem is tudom. Nem szokott amúgy nagy veszteségünk lenni. Úgyhogy egy picit azért szomorú, mert 3 családtól azért még nem búcsúztam el az 5 év alatt, amióta csináljuk ezt az egészet. Úgyhogy idén bevallom, én is egy kicsit eltunyultam az oxálozást, nem a megszokott módon adtam nekik ezt a úgymond gyógyszert, kezelést, és hát sajnos meg is lett a böjtje, úgy tűnik. Bár a legutóbbi család az kétlem, hogy atka miatt ment volna el, de pedig hál' Istennek nem is volt jellemző, hogy hú, de atkásak legyenek. De ez a méhészetekben ugye nagy probléma sajnos, mármint maga az atka. Ennek a kezeléseképpen használjuk ugye ezt a készüléket. Amíg itt megy a csitcset, addig be is dugom. 230 fokra fogja fölmelegíteni. Mondjuk nincs is olyan hideg, főleg decemberhez képest. 9-10 fok elvileg, úgyhogy ez amíg melegszik. Mondjuk ez annyit a cuccról még elmondok, hogy ez ugye egy ilyen por állagú készítmény, őrlemény, maga ez az oxálsav ezen állapotában. Így nem, jó, nyilván nem fogom úgy hú de megszagolgatni, de így nem irritáló hatású, tehát itt nem rohad le a kezed, hogyha esetleg hozzáérsz, stb. De ettől függetlenül saválló kesztyűben dolgozunk, valamint ott lóg a állvány alján gázmaszk, abba fogjuk végezni ezt a műveletet. Úgyhogy ez itt azért, ahogy melegszik, az elkezd majd ködölni, ugye az előző alkalommal benne maradt, el nem égett, úgymond, el nem füstölt anyag az ott van, és azért szokott néha szálingózni belőle. Azt megérzem azonnal, úgyhogy nem is állok azért annyira közel, de még azért van egy kis időm, mert 74 foknál tartunk, de mondjuk úgy másodpercenként megy föl egy fokot, úgyhogy viszonylag egész jó. A csőr az elején, ez 10 mm, én hátulról szoktam oxálozni, hiszen a méhek mindig kifele szellőztetnek a kaptárból, tehát ha én itt fönt befújok egy anyagot, ugye ez fölhevül, 230 fokon beleteszem ezt a port, az egy köddé válik, úgymond, füst formájában távozik ugye a készülékből, majd ez keresztül áramlik a kaptárban, majd ugye méhek kifele szellőztetik, tehát sokkal jobban átjárja, mint hogyha a kijáróból fújnám be, ahol ugye azonnal meg akarnak tőle szabadulni a méhek, és legyezik kifele. Úgyhogy mi így tapasztaltuk, illetve így tűnik a leglogikusabbnak, praktikusabbnak ennek a ködölésnek, vagy hogy hívjam, nek a használata. Úgyhogy már füstöl is. Lassan fölveszem én is a maszkot. Abban nem tudom, hogy mennyire lehet majd hallani, bár úgyis fel fogom gyorsítani azért itt a videót benne, csak majd érdekességképpen. Ha nem felejtem el, megnézem, hogy mennyi időbe tellik ennek a 10 családnak a lekezelése, és
maximum a többit azt majd utána mondom, hogy mit, miért, hogyan. Addig megpróbálom összeszedni a gondolataim, mert eszembe jutnak a dolgok, de lassan ez itt, hát mondjuk még csak 160 fokot érte el most. Ja igen, amit itt nem mutattam, van hozzá egy ilyen adagoló. Elvileg 2 g-ra van beállítva. Belenyomom, fölszedi, és ahogy betolom ugye egy ilyen, mint a fecskendőbe, aminek nincs eleje, kitolja egy ilyen fémlap, egy ilyen 2 g-os kis hasábot bele ugye az üstházba, ott pedig az föl van hevülve, és azonnal kötformájában kifújja magából a készülék. 186 fok, 187. Tehát azt nem tudom, hogy igazából végig mondtam-e, 10 mm-es a csőr az elején, értelemszerűen 10 mm-es lukokat fúrok a hátuljába a fiókoknak, amiben 10-es tiplivel el van dugaszolva, tehát könnyen hozzáférek hátulról, itt a méhek se járnak annyira, most a napsütésben azért már ők is kijöttek, de már elértük a 202 fokot, úgyhogy felveszem a maszkot. Hát nem tudom, mennyire leszek így hallható, de igazából elértük a kívánt hőmérsékletet. Ha esetleg halk leszek, megpróbálom a legtöbb tőlem telhetőt bevetni a videószerkesztésnél, hogy emeljek a hangon. A készüléket be is helyezhetem. Így. Jöhet bele a kicsit megtunkolni. Kívánt mennyiség benne, belehelyezem. Nyilván ezt valaki egyszerre akár 2-vel nyomja, mert itt még nem ment bele a cucc, hanem ahhoz le kell nyomnom. Úgyhogy akkor, ja, idő. Azt mondja, 13:38. Nézzük. Tizenhárom 48. 10 perc. Jó, én se kapkodom el, mert berakod, elkezdi nyomni, 230 fokról lemegy olyan 215-16 környékére, onnan megvárom, amíg visszamelegszik 220-ra, akkor már ki lehet venni, bedugaszolod, mész a következőhöz, kiveszed a dugót, mehet be a gép, megtömködöd az adagolót, belerakod a gépbe, és már el is érte kb. 230 fokot, tehát az idő az úgymond ki van maxolva. Ennél gyorsabban szerintem max 2 készülékkel lehet, de minek kapkodjunk annyira. Úgyhogy hogy tudjak még beszélni, inkább arrébb viszem a gépet, bár azt is arrébb vihetném, de inkább itt a méheknél beszélek akkor. Úgyhogy le akarom venni a maszkot, hogy érthetőbb is legyek, plusz én se fulladjak meg. Úgyhogy ezeket gyorsan bepakolom. Addig. No, elpakoltam. Itt már azért annyira nem ködöl, de ugye ilyenkor szivárog ki a kaptárakból a benyomott oxánsav, amit azért nyilván azonnal megéreznék, tehát ez nem véletlen csináljuk gázmaszkban, úgyhogy volt már, hogy rosszul volt rajtam, meg én is odahajoltam, ugye, és akkor néztem, hogy fú, de jó, tök jó, jön ki, meg látszik, meg fasza, csak így a mozgolódástól így elmozdult az arcomon, vagy keletkezett ott egy luk, és hát a fölfele áramló füstöt úgymond így jól beszipkáztam. Hát ott azért igen, csak azt hiszi az ember, hogy ki menekül a tüdeje ugye a száján keresztül. Tehát nem játék, tényleg nem pormaszk, nem kiskutyafüle,
hanem frankón. Tehát ez a, most meg nem mondom, hogy mi a kódja, hogy milyen szűrős maszkot kell venni, de azt kell venni, egyszer kell megvenni, utána meg elég hozzá a szűrőket, évekig jó. Tehát azért azt nem kell havonta cserélni, meg mit tudom én, úgyhogy ha nem jó, azt nyilván meg fogod érezni, nem kell addig használni nyilván, amíg megfulladtál, de azért látszik is rajta szerintem, hogy mikor jött el a szűrőnek a vége. No de, oxálsav ugye az végül is egy természetes anyag, tehát az megtalálható a növényekben, most példában mondjuk talán a rebarbara, vagy nem is tudom melyikben van benne alapból, nyers formájában. Tehát itt oké, természetes anyag, de nyilván, amit be is mutattam, tehát az egy kemikália értelemszerűen, az kémiailag lett létrehozva. De ettől függetlenül például, hogyha bioméhészetet szeretne valaki, akkor legjobb tudomásom szerint ezt használhatja atka-kezelésre. A többi ilyen mondjuk az már egy jó ideje szerintem tudtom, mondjuk úgy, hogy a divatból ment ki, bár még vannak, akik alkalmazzák, mert nehéz beszerezni, ugye az amitrázt, az gyakorlatilag egy idegméreg, na, azzal nem fogsz tudni egy bioméhészetet vezetni. Kérdés az, hogy nyilván ki szeretne bioméhészetet vezetni. Itt ezen körülmények között hiába felelnék meg bioméhésznek, nem ér annyit, hogy kifizessem ezt a titulust, de minden úgy van kezelve, ahhoz nyilván még biónak kell lenni a műlépednek is, ezt nyilván kell keresni olyan műlép készítőt, gyártót, aki ezt garantálja, ugye, hogy ott is bio, viaszból, stb. Csinálja. Úgyhogy mi ezzel a kezeléssel kezdtük, valószínűleg ezzel is fogjuk majd befejezni, ha egyszer vége lesz. Tehát ezzel mi a jó Isten megy ott? Az a baj, még a szemüveg sincs rajtam, de hát ez meg milyen állat? Ez mi az Isten? Hát ez nagyon röhögséges volt. Én nem tudom, kihozott a lendületből rendesen. Hát nyilvánvaló, hogy valami kutya volt, bár őszintén szóval én nem láttam még ekkora kutyát, pedig itt azért nagyon szeretnek a környéken tartani, kaukázusitól kezdve, ott a kály, nem is tudom, mik vannak még, kuvasz, hát ez szerintem egybe megette volna. Hát innen először, amikor néztem, először azt hittem, autó jön. Utána azt mondom, hogy tehén van az úton, vagyis hát nem is az úton ment, hanem már az én földem volt. De hát amit a videóban látsz, az 300 méterre volt innen. Tehát az kutyának úgy, hát nem jöttem volna vele szemben, na. Úgyhogy, na mindegy, reméljük nem ilyen vissza, mert vatálót az szerintem megeszi reggelire, hogy bejön. Pedig nem fosok tőlük, de ez az a méretarány volt, amivel nem szívesen találkoznék. Aztán ki tudja, lehet valami magánházból valami farkas tavaly, vagy mikor ment itt a Bács-Kiskun megyén a Spárduc. Ugye akkor mindenki azt kergette, az összes fekete macska, ami létezik, az mindegyik párduc volt. Úgyhogy most már majd fölteszem, az TikTok videó lesz belőle, hogy itt van Bács-Kiskun megyében a farkas. Elengedte valaki. Na mindegy. Szóval oxálos kezelésre visszatérve, már amennyire emlékszem a mondandómra, mert bőven kizökkentett ez a vadállat, hogy ez egy időszakos kezelés, tehát nyilván ezt nem csinálod reggeltől estig, meg nap, mint nap. Ezt lehet tavasszal is, bár a legfontosabb az akác méz elvétele utáni időszak.
akkor jellemző, hogy ezt csináljuk méhszek, illetve ugye az utolsó mézelvétel után, miután ugye az méhehűst is ki kell hívni, stb. Tehát azért az a korszak így betelelés előtt, valamint még azért így, amikor bejönnek a hűvösek, de 5 fok fölött. Tehát ma is azért kapták meg ma az égen, csak itt van ez a 9-10 fok, úgyhogy bőven belefér az időjárásba, de erre figyelni kell, hogy 5 fok fölött legyen azért, de ez a téli kezelés annyiból veszélyesebb, illetve még amiben megoszlunk, én úgymond föntről és hátulról szoktam, mint említettem már, kezelni őket, és ez szezonban, tehát mézelvétel vagy mézelés idején annyiból könnyebb, ugye, hogy úgy kezeljük, ez egy rakodó típusú rendszer, alsó fiók, fölötte levő fiók, ezen a 2 fiókon van úgymond a család, tehát a fészek. Itt van rajta egy anyarács, a második fiók tetején, onnantól nem tud följönni az anya. Innentől jönnek fölfele a mézterek, hogy abba csak méz legyen, petézni ne tudjon bele, így könnyedén elvehetőek a pergetés során, és csak ebbe a 2 fiókban laknak úgymond, és akkor ezt pakolgatod, mint méhész, ugye fiókból fiókba, mert nyilván ebbe is fognak rakni mézet, de az neked annyira oda nem kell, mert szeretik azért nem úgy csinálni, hogy te szeretnéd, bár ez oda-vissza igaz, tehát ők se szeretik, gondolom, hogy mi meg hülye méhészek pakolgatjuk őket jobbra-balra. Úgyhogy akkor ugye le van ide zárva anyu. Itt elvileg akkor nyugodtan a harmadik fiókban, ami méztér, nyugodtan okszálozhatok, hiszen maximum ugye dolgozót találok el, hiszen azért mégis egy 230 fokos gőzről, ködről beszélünk, amiben, hogyha, jó, nyilván, tehát ez nem azt jelenti, hogy befújtad, és akkor megjelenik bent így 230 Celsius, nem. Tehát azért ez már ott, ahol kijön rá pár centivel, gondolom már azért hűlt, de azért a kezem nem tartanám elé. De megvan ugye ilyenkor sanszos az esélye télen, mondjuk, hogyha itt van kifúrva a kaptáram, vagy itt, bár tök mindegy, mert télen most sincs itt már az anyarács, tehát azt elvesszük szezon végén. Tehát ergo itt is fönt lehet anyu, és hogyha pont itt van, pont a keret előtt, akkor őt pont elébe lövöm. És azért, hogyha télen lezúzod anyut, akkor az annyi volt ez a család. De ezt annyiból szoktam még megpróbálni, vagy ha annyiból úgy vettem észre, hogy ha pont középen fúrom meg a kaptárat, már 2 szélétől középen, akkor pont egy keretlécnek az oldala az, ami vele szembe lesz a lukkal, tehát nem fújjon be a Lép utcába, ugye a keretek közti helyet hívjuk annak, ahol ugye a méhek is vannak, vagy esetleg a fürt, tehát nem közvetlen találom el, hanem megakad a keretnek a vállába, és akkor ugye 2 irányba, illetve belül át kavérnyászik, de mégsem ugye egyből az a magas hőmérséklet, de nyilván tehát benne van. Főleg ilyenkor ugye hűvösbe, mert pont nem oda esett a luk, vagy nem úgy van benne a keret, akármi, tehát ilyenkor ez egy picit veszélyes lehet, és ennyi ilyenkor tulajdonképpen mondhatni a veszély, hogy ez nekik azért annyira, hanem azt, hogy nem tetszik, hanem senki nem viseli jól, hogyha leforrázzák, úgyhogy erre azért nem árt figyelni, hogyha tudjuk, akkor ezt elkerüljük. Na hát igazából a végeredményképp tulajdonképpen ezt évközben, amikor csináljuk, az inkább csak egy érítés, a lehető legjobb eredményt ezt fiasításmentes időszakban, vagy minél kevesebb a fias, olyan időszakban tudjuk elérni, hiszen ugye az atka elsősorban a fiasításban található meg, előfordul utána ugye a méheken mászó atkaként, de fiasításban is, amíg nincs lefedve, nyilván lehet eredményeket elérni ezzel a ködöléssel, de nyilván lehető legjobbat, statisztika szerint ez akkor fogja
hozni, hogyha minél kevesebb a fiasítás, ami ugye nyilván a zárókezelés, tehát ez az évvégi esetleg hűvösebb időszak, vagy ha valaki nyilván lezárkázza külön az anyát, hogy ne tudjon fiasítani, akkor már az a kezelés idejére, és akkor ugye szándékosan van leritkítva, kevés fias, ergo hatékonyabb lesz ugye a kezelés. Gyérítésben még ami segít, amit szoktunk is használni, ugye az építetőkeret. Ez annyiban különbözik a műlépestől, hogy ebben se drótok nincsenek, nincs belesütve műlép, ez csak egy szűz keret, ugye a fakeret, drótok nélkül, minden nélkül, és mélyecskék ugye maguktól építik bele a viaszt, sokkal nagyobb sejtekbe, mint amit amúgy a műlépre ráépítenek, és ebbe vagy méz fog belekerülni, vagy herefias. Mindig megszakít valami. És a herefiasba az atka sokkal szívesebben megy, úgyhogy nekünk meg nem kell a here, méheknek sem kell a here, úgyhogy azt, hogyha lefették, stb. Ki lehet villázni, és elsősorban ugye azokat a here sejteket fogja megtámadni a varróatka, nem pedig ugye a dolgozói rendes fiasítást. Nyilván ezzel sem szünteted meg, szintén csak gyérítésre szolgál, de ez is tud segíteni a folyamatban. Úgyhogy lényegében ennyit terveztem erről, így is hosszabb lett szerintem a kelleténél, de plusz a farkas, vagy kutya, vagy Isten tudja mi volt is, elvitte a mutatványt azért, úgyhogy mindegy, ennyi is lett volna. Köszönöm szépen, hogyha megnézted, további szép napot. Ciao.